Jaj, jaj, jaj. De jaj, mi van? Egy szakadék! Jaj, jaj, hol vagyok? Hova jutottam? Leestem a szakadékról. Wow, wow! Mi ez? Mi ez? Mi ez? Mi ez? Wow, jaj, mi ez? Wow! Buta kutya, mit rágsz? Buta, buta! Gyere, te dög! Jaj, mennyi időt kellett várnom, hogy végre sötét legyen. Mi ez? Jaj! Micsoda szépség van itt be! De jó! De szép ez a gyertya! Megint jó történt az életemben. Na jó, fáradt vagyok, megyek aludni. És boldogan élt, amíg meg nem halt.